Sziasztok! Ismételten egy új háznál vagyunk. Komárom, Esztergom vármegyében építettük ezt a házat. Egy erős 1 hónapja rittyentettük ide ki ezt az épületet. Azt kell tudni róla, hogy 1,5 nap alatt daruztuk ide ezeket a modulokat, 1,5 nap alatt vízmentesen össze tudtuk őket zárni, tehát semmi nem ázott el a telepítés közben, és a 1,5 nap után egy olyan körülbelül 1,5-2 hétig zajlottak itt a befejező szakipari munkák. De el lehet azt mondani erről a modulút házikorról is, hogy egy erős 2 hét alatt készre szereltük és átadtuk a kulcsot a tulajdonosnak. Ami az extrája ennek az épületnek, hogy ez sok szempontból nagyon-nagyon hajaz a bemutató parkunkban található A07M házikonkra. Tehát, hogyha szeretnétek egy ilyen jellegű házat megnézni élőben, akkor a bemutató parkunkban az A07M-et keressétek. Ami egy erőteljes különbség az eddigi modulút házakhoz képest, nézzétek meg a háznak a tetejét, ott nem korcolt lemezfedés van, hanem amint látjátok, cserép van a háznak a tetején. Ez nekünk egy merőben új kihívás volt, hogy ezt hogyan és miképpen oldjuk meg. Megoldottuk, mint ahogyan látjátok, és miért volt erre szükség? Nagyon fontos, hogy amikor engedélyeztetünk egy házat, egy projektet, akkor a helyi főépítéssel egyeztetnünk kell, hogy a házikónk az beleillik-e a helyi település képbe, vagy sem. Hogyan működik ez a dolog? Itt a környékbeli házikókat megnézi a főépítész, hogy milyen jellegű házak vannak itt, és ha valami új ingatlant, új építményt szeretnél építeni, akkor abban az esetben annak a háznak a formavilágának, a színvilágának meg kell felelnie a környezetének. Ugye ebből adódóan a helyi főépítész azt mondta nekünk, hogy nem lehet korcolt lemezfedést használni ennél az épületnél, hanem használjatok cserepet. Ugye kellett keresnünk egy olyan cserepet, ami kellően megfelel egyébként a mi design és színvilágunknak, és hát látjátok, hogy sikerült, baromira jól néz ki. Van napelem a háznak a tetején, tehát ez egyrészt nagyon fontos a mostani beruházások esetében, a megújuló energiára már nagy hangsúlyt fektet a hatóság, meg ugye az egész építész rendszerünk, tehát az építő rendszerünknek ez egy nagyon fontos alapköve. Azt gondolom egyébként ez egy nagyon helyes gondolat, hogy valamilyen úton, módon tudjunk visszatáplálni a bolygónkba energiát, és ami még lényeges, és ezt majd bent meg fogjuk nézni, hogy látjátok, hogy ebbe a házba is bekerült egyébként a bemutató parkunkban található, síházban található kályha is, úgyhogy ez egy nagyon izgalmas kis projekt volt, és hát ez egy merőben nagy mértékű termékfejlesztéssel járó munkánk volt. Ugyanis ez nem egy L alakú ház, hanem egy T alakú ház. L alakú házat azt láthattok egyébként a bemutató parkunkban. Ez egy T alakú ház, és ebben a háznál is megtalálható az úgynevezett nyaktagunk, aminek segítségével meg tudtuk csinálni ezt az épületet, de majd erről még bent fogok nektek bővebben magyarázni. Úgyhogy én javaslom, hogy menjünk is be. Itt kint kicsit zimankó már az idő, itt jelenleg kint zajlik a kertrendezés, ezt most annyira nem is videózzuk be nektek, mert annyira nem extra, de azért az látszik, hogy sár van, úgyhogy bemegyünk és hát kibújunk a bakancsunkból. Nos, beérkeztünk az úgynevezett nyaktagba. A nyaktagnak mi a lényege? A nyaktagot akkor szoktuk általában használni, ha valamilyen úton, módon 2 nagy szerkezeti egységre kell bontanunk az adott épületet. Most bejöttünk ide az amerikai konyhás nappaliba, ami egyébként kísértetiesen hasonlít, sőt konkrétan majd, hogy nem, megközelítőleg ugyanolyan, mint a bemutató parkunkban található A07M házunknak a nappalia. Tehát látjátok, hogy itt a végében található, itt most nem sziget elhelyezésű a konyhánk, hanem simán ide fel van minden szórva. Hangsúlyoznom kell, hogy ez is egyébként az üzemben került bele, tehát ez mind a hűtőszekrény, a tűzhely, a mikrohullámosító, minden az üzemünkben került bele, és úgy került ide kiszállításra. Mint látjátok, ez egy nyitott fedélszékes nappali, tehát a térérzetet az egy olyan feeling, hogy nem egy dobozba vagy összezárva, hanem tényleg egy ilyen nagyon nagy nyitott tér jött itt létre, hatalmas nagy nyilászárók vannak, mint látjátok, és hát ugye merül fel jogosan a kérdés, hogy most itt télen, amikor amúgy is sötét van, és én is egy olyan jellegű ember vagyok, akinek szüksége van fényre, tehát amit csak tudok, azt kinyitom, felhúzom a redőnyt, stb. Feloltok, hogy legyen minél több fényünk, hogy nyáron mi történik itt ebben az esetben. Erre egy kitűnő megoldás, itt ez a kis elektromos redőny történet, ez már itt jön is itt lefele, mint látjátok, tehát ezt, hogyha nyári időszak van, akkor nagyon szépen le tud ereszteni. Ami ennek a nappalinak én azt gondolom az egyik ilyen fókuszpontja lehet, hogyha majd beüzemelik, mert ugye most tényleg egy ilyen erős 1 hónapja van kész ez a ház, tehát hogy érződik rajta még, hogy nem teljesen lakta be a család, aki ide költözött.
Tehát az fókuszpontja ennek a nappalinak majd ez a kályha lesz. Tehát ez egy fatüzelésű kályha, ide szépen be lehet gyújtani, ez majd meg fogja tudni adni az otthon melegét. Ennek a kéményét láthattátok kint. Most még itt vagyunk a nappaliban, és itt szeretném kiemelni a kütyüknek a tárházát. Mint látjátok, elég sok minden található itt ezen a falon. Ez megint csak egy elektromos redőny, ezt a ablaknál lévő redőnyt tudjuk erről irányítani. Itt ez az alsó kis boxocska, ez az elektromos padlófűtésnek a vezérlőegysége. Itt fölötte ez a légcsatornás klímának a vezérlőegysége. Ugye ami nagyon fontos, hogy ezeket mind-mind az üzemben rakjuk bele a házba. Tehát ennek a falpanelnek a hátoldalán van a vezetékelés megoldva. Az üzemben a mi CNC marógépeink segítségével marjuk bele ezeket a csatornákat ennek a falnak a hátuljába, ott történik meg a vezetékelés. Tehát hazajön a drága vevő, az új családfő, megérkezik, és akkor itt szépen be tudja állítgatni ennek a kütyüknek a segítségével, hogy milyen hőmérsékletet szeretne a házában. Ő most egyébként éppen nincsen itthon, úgyhogy ezúton is köszönjük, hogy lehetőséget biztosított számunkra arra, hogy ide bejöhettünk, és ebből is én azt gondolom, hogy nagyon jól érzékelhető az ügyfél és a Modulwood közötti bizalom, mert abban az esetben, hogyha ez nem működne, akkor nyilván nem engedte volna meg nekünk, hogy az ő jelenléte nélkül ide bejöhessünk és forgathassunk nektek. Visszatérve ezekre a kütyükre, ezek mind az üzemben kerülnek kivezetékelésre, kiépítésre, és itt szeretném megint felhívni a figyelmet a légcsatornás klímára. Tehát amikor házat választotok nálunk, meg a házakhoz műszaki tartalmat, akkor én javaslom, hogy nyilván ez egy picit több pénzbe kerül, tehát hogy más az értéke annak a jellegű klímának, amikor egy nagy darab műanyag doboz föl van csapva oda, és az nyomja be a hideg vagy meleg levegőt, mint sem látjátok, a légcsatornás klíma azért egy egészen diszkrét dolog. Tehát ott annyi, hogy egy kis fekete rácsot látsz, nyilván ott mögötte megbújik a gépészet, de ennyit látsz a klímádból, és ott szépen tudod benyomni ide a hideg, illetve meleg levegőt, függően attól, hogy mire van szükséged, és hát ebből is kiderül, hogy itt ennél a háznál hűtő-fűtő klímát alkalmazunk. Szeretném felhívni a figyelmet itt, hogy hátrafele haladunk a beépített bútorokra, hogy benézzek, hogy mi van ebbe berakva. Gyertek nyugodtan közelebb, szerencsére semmi extra nem fogunk látni, olyan szempontból, hogy itt van, mint látjátok, itt van az elektromos központi egységünk, innen vannak kivezetékelve, vagy biztosítékokkal ellátva a különböző részei a háznak. Hát mondanom se kell, hogyha jártatok már klasszikus építkezésen, azért ennél sokkal gyatrább megoldásokkal is lehet látni, tehát ez vérprofi. Minden fel van címkézve, minden tök egyértelmű, tehát neked, mint családi háztulajdonosnak nem kell attól rettegni, hogy hogyan kell üzemeltetnie egy házat, mert minden olyan szinten meg van csinálva, hogy elnézést kifejezésért totálisan biztos. Jó, tehát ezek a beépített bútorok is egyébként nálunk készültek, mi raktuk be őket, a mi asztalosaink készítették, tehát ezek is csúcsminőségűek. Menjünk ide hátra, itt következik a fürdőszoba. Lehet hallani, hogy elindult az elszívás. Az itt található szaniterek is nálunk kerültek beépítésre, tehát a WC, a csap, a kézmosókagyló, hátul a zuhanyzó, minden az nálunk került beépítésre. És hogyha erre megyünk tovább, akkor itt van a dolgozó szoba, jelenlegi funkcióját tekintve dolgozó szoba, de egyébként, hogyha a jövőben úgy alakul, egyébként ez egy gyerekszobának is tökéletesen alkalmas. A bútorok azok szintén egyébként nálunk készültek, erre is szeretném felhívni a figyelmeteket, hogy asztalos kollégák készítették ezt a bútort a megrendelő igényeknek megfelelően. Amit látjuk, ez most még belakás alatt van, és itt is a jó kis emlegetett légcsatornás klíma itt is jelen van, tehát itt sem egy dobozt raktunk be, ami nyomja ide be a hideg, illetve meleg levegőt, hanem egy diszkrét légcsatornával megoldottuk ezt a dolgot. Ugyanúgy gyakorlatilag az összes szobában ezek a panelek jelen vannak, főbb helységenként miért vannak ilyen panelek kiosztva? Azért, mert ugye gyakorlatilag a ház az különböző hőszektorokra osztódik ezáltal,
Tehát, hogyha én itt egy picit melegebbet szeretnék, de mondjuk a nappaliban nincsen olyan melegre szükségem, akkor a két teret az egymástól függetlenül fogom tudni a hőmérsékletét szabályozni. Most, hogy itt vagyunk a dolgozószobában, innen szeretnék nektek még megmutatni egy részletet, és ezt azért nem kívülről mutatom meg nektek, mert tényleg orbitális sár van kint, de szerintem így is elég jól látható ez a nagy dizájnos szürke doboz. Mit rejt ez? Mondtam ott kint nektek, hogy a tetőn ugye van napelem, és ez igazából a napelemnek a műszaki központját látjátok itt. Ugye ez mindig egy ilyen általános probléma, vagy egy nehézség, hogy hova teszed a napelemnek egyébként a napelemhez tartozó kütyüknek az összességét, mert ugyanis ugye ennek vízhatlan helyen kell lennie, de alapvetően azt szeretik, hogyha kint van, szellőző helyen legyen, vagy olyan helyen legyen, ahol jól szellőzik, a nap ne érje, tehát ezekre mind-mind megoldást kell nyújtanunk, és ez megint csak egy ilyen termékfejlesztésének egyébként az eredménye, hogy egy ilyen nagyon diszkrét, házhoz idomoló új egységet hoztunk létre, ami egyébként kívül a szemet egyáltalán nem zavarja, de nagyon-nagyon praktikus, illetve szükséges, úgyhogy a napelem beüzemelését végző kollégáink azt mondták, ez annyira csúcs, hogy ilyenre kellene átállnunk, de nyugodjatok meg, házakat gyártunk továbbra is. Nos, most haladunk át a T betűnek az egyik részéből, a nyaktagon keresztül a T betűnek a másik részébe. A nyaktagnak egy olyan szerepe is van ennél a háznál, hogyha abba belépve jobbra fordulsz, ott zajlik a hétköznapi élet. Ott van a konyha, ott van a nappali, ott van a dolgozószoba. Ha balra fordulsz, akkor itt a lényegesen nyugisabb dolgok, az alvás történik, tehát itt vagyunk a hálószobai részlegben. Ez amiatt is egyébként nagyon-nagyon praktikus, mert a két tér teljesen elválasztódik egymástól. Tehát alapvetően a vendégeket, a barátaidat, bárkit fogadsz a háznál, őket oda jobbra be tudod invitálni, és itt ez a rész, hogyha esetleg itt egy picit nagyobb kupi van, vagy bármi ilyesmi, akkor ez nincsen szem előtt. Tehát ez tényleg eléggé elvállólagosan le van választva a háznak a többi részéről, tehát azt gondoljuk egyébként ez egy nagyon-nagyon praktikus megoldás. Itt vagyunk a hálószobában, itt is szeretném a kütyűfalra felhívni a figyelmet, tehát itt is tudom szabályozni a légcsatornás klímát, tudok foglalkozni a elektromos padlófűtéssel, és az összes ablakon van elektromos redőny, amit ezekkel a gombokkal tudok szabályozni, hogy mennyire legyen felhúzva, mennyire legyen leeresztve. Látjátok, ott vannak a légcsatornás klímáknak a befújó részei, tehát itt sem műanyag dobozok vannak, hanem egész egyszerűen a légcsatornás klímának a fekete rácsát látod. Itt van ez az érdekesség, itt a tetőtérbe tudsz feljutni. Ide most nem fogunk fölmenni, mert megmondom őszintén, a tetőtér, ez itt alapvetően ennél a háznál a gépészeti dolgok vannak oda elrejtve, illetve egész egyszerűen raktározási részre lehet használni, tehát az aktív élettérnek nem része. Itt vagyunk a hálószobában, menjünk be a fürdőszobába, az innen nyíló fürdőszoba. Itt is természetesen rögtön beindult a szellőztetés. Itt is szeretném hangsúlyozni, hogy a zuhanykabintól kezdve a csapon át, minden szaniter, azt mi építettünk be, nyilván az ablakok, tehát minden mi általunk van beépítve. Mivel itt vagyunk a fürdőszobában, nagyon fontos elektromos szempontból, ez egy kifejezetten veszélyes hely, tehát IP44-es dugajokkal dolgozunk. Ugye ezekre figyelni kell, hiába ez egy kész termék, ugyanúgy, mint egy normál építkezésnél, itt is elektromos szempontból is mindennek meg kell felelnünk. Tehát amikor egy ház elkészül, akkor ahhoz, hogy ezt a házat utána használatba vételi engedéllyel el tudják látni a hatóságok, ahhoz bizony szükségünk van mindenféle mérési jegyzőkönyvekre, amit egyébként elektromos szakik adnak ki. Nyilván egyébként ezt is intézzük nektek, tehát ez is a komplett szolgáltatás részét képezi. Nos, hát igazából minden lényeges dolgot sikerült, én azt gondolom, hogy kellően jól bemutatnunk számotokra. Ami biztos, hogy hamarosan még több háznak a bejárását látni fogjátok csatornánkon. Én azt javaslom, hogy az érdeklődés óriási a modulvútházak irányába, tehát már most látjuk, hogy jövő év júliusáig tele van az üzemünk megbízásokkal, munkákkal, úgyhogy ha ebben gondolkodtok, mindenképpen a nulladik lépés az, miután megnézted a honlapunkat, hogy kijöttök Sóskútra. Egyeztessetek időpontot, kollégákkal, mérnök kollégákkal beszéljétek át, hogy mit szeretnétek, és indítsuk el minél hamarabb, mert folyamatosan telik a naptárunk, hamarosan jövünk újabb házaknak a bemutatójával. Sziasztok!